Sziasztok! Március közepe van, és amint mögöttem látható, ennek a napelem stringnek már most itt van három és fél olyan táblája, ami árnyékban van, pedig délután 4:30 van még csak, és ez nyáron még sokkal rosszabb lesz, ugyanis itt mögöttem, ezen az oldalon, ugye arra van nyugat, ahogy láthatod, arra nem sokára megy is le a nap, nyáron még egy kicsit arrébb jár a nap, mert ugye változik a napjárása, és ezek mögött, a fák mögött megy le, de még mielőtt lemenne, órákkal előtte már ezeknek a fáknak a lombja, ugye ami most még nincs, de nyáron majd lesz, az már elkezdi beárnyékolni ezt a napelemstringet, és így jelentősen csökkenti az egész stringnek a teljesítményét, ugyanis miért probléma az, hogyha egy napelemtábla árnyékban van? Hát azért, mert nem csak a saját teljesítményével, a kiesésével csökkenti a stringnek a teljesítményét, hanem ellenállásként viselkedik, és ezáltal valójában az egész stringnek az összes napelemtáblának a teljesítményét a saját szintjére lecsökkenti, tehát hogyha árnyékban egy stringen akár csak egy napelemtábla is árnyékban van, az sokkal nagyobb mértékben csökkenti az egész stringnek a teljesítményét, mint hogyha csak az egy napelemtábla esne ki. Nyilván az az ideális megoldás, hogy olyan helyre kell telepíteni a napelemeket, hogy ne legyenek árnyékban. Itt ez a mögöttem lévő másik string, amit a kerítésen kívül van, ez olyan, hiszen látod arra nyugat felé, és ott szabad terület van, és ezért azt nem árnyékolja be egyáltalán, de sajnos ezt a stringet nem tudtam olyan helyre telepíteni, ezért más megoldást kell erre találnom, és hát valójában erre valók az úgynevezett optimalizálók, ezekről lesz szó ebben a videóban, erre a stringre mindegyik napelem táblára telepítek egy optimalizálót, az inverter mellé bent pedig egy koncentrátort, ami ezeknek a jelét fogadja és fel tudja dolgozni. Szerencsére a DE-nek erre a problémára is van házon belül megoldása, az ő optimalizálóikat és koncentrátorokat fogom használni. Tartsatok velem ebbe a videóba, ha érdekel ez a téma. Bejöttünk ide a Spice-ba, ugyanis hát itt van az inverter, meg az akuk, meg ugye az egész mindensége, a központja a napelemrendszernek. És ennek a koncentrátornak a felszerelésével kezdjük. Ez tulajdonképpen a központi egysége, amely az optimalizálóknak a jeleit fogadja. Ugye alapból az van, hogy az inverter egy áramot kap, ami itt jön befelé a stringből, és az a string összes napelemjének az összeadott tulajdonképpen árama, amit azok együtt előállítanak, egy olyan 350 és 400 valahány, 450 volt közötti feszültség, és egy ilyen 12-14 amper körüli áramerősség, nyilván ez a napsütés mértékétől függ, de hát ez így jön be, és ez ugye attól függ, hogy ott a napelemtáblák mit tudnak, a 10 napelemtábla, ami a stringen van, összetenni abból, amiük van. Ahogy a videó elején mondtam, hogy ha akár csak egy napelemtábla is árnyékba kerül, akkor az a többinek a teljesítményét is lerontja. És hát ugye ezt akarjuk megszüntetni az optimalizálókkal. Mi történik, ha a stringen lévő 10 napelemtábla mindegyikére teszünk egy optimalizálót? Az történik, hogy az MPPT, tehát a Maximum PowerPoint Tracking, amit egyébként az inverter is csinál, de ugye ebből a teljes stringnek a bejövő áramából tudja csak megcsinálni, az optimalizálók ezt minden egyes napelemtáblára külön-külön meg fogják tudni csinálni, de egy ilyen rendszer, amely ugye DE optimalizálókból kétféle van, erre majd kitérünk, ha nagyobb tudású optimalizálókat szereled fel, akkor azok tudnak kommunikálni egy ilyen központi egységgel, magán a napelemkábelen keresztül, nem kell nekik külön kábelt, erre külön adatkábelt húzni, hanem magán a bejövő áramot szolgáltató napelemkábelen keresztül fognak tudni kommunikálni ezzel a központi egységgel, és ez pedig kommunikál az inverterrel, és így amellett, hogy az optimalizálók kifejtik a pozitív hatásokat, tehát hogy
ugye az árnyékban lévő napelem táblákat kiveszik a rendszerből, és ezáltal a stringnek a teljesítményét nem csökkentik, azáltal még különböző az adott minden egyes napelem táblára külön-külön az adott napelem tábla üzemállapotával kapcsolatban tudnak információt szolgáltatni, amelyeket ez a dobozon keresztül az inverterbe bejutva a DEA Cloud alkalmazásban tudunk monitorozni, ezt majd mutatni fogom később, szóval a lényeg, hogy azért kell ez a központi egység, mert az optimalizálók adatokat is szolgáltatnak, és ez fogja gyűjteni ezeket az adatokat, és ez küldi be az inverterbe ezeket az adatokat, úgyhogy először ezt itt felszerelem az inverter mellett. Don't you know I twist like stresses? Brain compressed in a vortex mesh, then a buzz on the beat like a wild finesse. Rolling through the night with a neon grin, mind full of static and chemical sin. I'm the type to laugh as the room spins in. One wrong look and the fuse kicks in. My thoughts go pop like a glitch grenade. Feel my rage download in the cyber shade. I'm self-made, self-played, unafraid. A burnout saint with a renegade blade. Na, most jön a következő lépés, ennek a koncentrátornak itt van egy ilyen hosszú vezetéke, méghozzá azért, mert ennek a működéséhez nem a napelemek árama adja az áramot, hanem ennek külön szüksége van 12 voltra, és azt vagy az inverterből tudja kapni, a modernebb invertereknek van olyan kimenete, amin tudnak áramot adni a számára, vagy ami egy kicsit régebbi, ez egy néhány éves típus, ez még ilyet nem tud, de a koncentrátorhoz van a gyári csomagban egy ilyen kis adapter, ami tulajdonképpen, látod, ilyen sínre szerelhető adapter, ami tulajdonképpen tud neki áramot adni, 230 voltból 12 voltot csinál, ide ebbe a dobozba beszerelem, és akkor innen meg fogjuk tudni táplálni a koncentrátorunkat. Ahhoz természetesen le kell kapcsolni az invertert, hogy ne adjon áramot a kimenetére, hogy tudjunk az utána következő dobozkában szerelgetni. Na, itt van a kis kütyű. Látszik, hogy ott a tetején világít egy kis kék fény, tehát jó, rendben működik. Na, és itt van a 10 darab optimalizáló, egy doboz, egy ilyen karton 10-et tartalmaz, külön-külön ilyen kis dobozokban van. Itt egyet kiszedtem már. Igazából ez nem egy nagy bonyolultság, úgy néz ki a történet, hogy van két ilyen fémfüle, amivel ide így valójában majd mutatni fogom, így fel lehet ide belülre a napelemnek a keretére ezzel a két füllel fogatni, és akkor összesen 4 kábel jön ki belőle, ide szépen rá van írva, hogy melyik micsoda, 2 bemenet plusz-minusz, és a másik 2 pedig a kimenet plusz-minusz. Tulajdonképpen annyi a lényeg, hogy be kell toldani végül is a napelemek közé lényegében az optimalizálót, ide fel küldöd a keretre, és akkor a bemenetére rá kell dugni a napelemnek a 2 kimenetét, tehát azt mondja, hogy ez az in mínusz, ugye ez a mínusz a napelemnek, ide bedugjuk, ez az in, ez a napelem pozitív oldala, azt az optimalizáló pozitív bemenetére dugjuk, és akkor a 2 kimenete közül pedig a negatívot, azt a másik pozitívjával dugjuk össze, a kimenete közül a pozitívot pedig szabadon hagyjuk, és az jön a következő optimalizáló felé. Így végül is tulajdonképpen minden egyes napelemnek a termelése az először belemegy az optimalizálóba, és az optimalizálón keresztül haladva fog tulajdonképpen tovább menni, tehát mindegyiket külön először ez a kütyű meg tudja dolgozni, hogyha szükséges. Felszereltem az összeset, meg az összes matricát felragasztottam a papírra, itt van a koncentrátoré, meg
10 optimalizálói, így ezeket a jövőben is be fogjuk tudni azonosítani. Összeszedem a szemetet, mert itt van, szétdobáltam a dobozokat, és ami még ennél is fontosabb, gyors kötözőkkel összefogom ezeket a kábeleket, mert most így valójában sokkal hosszabb, sokkal több kábel kezdett lógni itt a napelemek mögött. Ez nekem nem csak, hogy nem tetszik, tehát nem csak azért akarom valahogy összefogni, mert nem tetszik, hanem azért, mert szerintem az se igazán előnyös, hogyha a szél, esetleg egy erősebb szél ezeket itt össze-vissza lóbálja. És ezek után, hogy fizikailag felszereltük az optimalizálókat, hozzá kell adni őket a rendszerhez, ahhoz itt a telefonos alkalmazásban az adott rendszerbe belépve az eszközökre kell kattintani, és akkor itt lehet hozzáadni naplózót, vagyis loggert, és ezáltal hozzá tudod adni a koncentrátort a rendszerhez, és miután az megtörtént, utána abba belépve lehet kezelni az optimalizálókat. Mivel ugye ez a koncentrátor 4 stringet tud kezelni, itt először ki kell választani, hogy melyik stringről van szó. Én az A bemenetre raktam ezt a stringet, és akkor itt vannak az optimalizálók, már hozzáadtam, de egyébként úgy kell őket hozzáadni, hogy itt a plusz jelre kattintva egyszerűen csak be lehet szkennelni az adott optimalizálónak a QR kódját, és akkor azt már hozzá is adja, és innentől kezdve valójában a rendszer működőképes, az inverter érzékeli a koncentrátort és az optimalizálókat, és tulajdonképpen, mintha mi sem történt, ugyanúgy működik tovább, mint előtte, csak már innentől kezdve az optimalizálók kifejtik a hatásokat, megszolgáltatják az adatokat a koncentrátor részére, amely pedig itt az alkalmazásban, illetve a számítógépes alkalmazásban is elérhetővé teszi. Sziasztok! 2 nap eltelt az előző felvételek óta, azóta 2 fontos dolog is történt itt a Spice-ban. Az egyik, hogy ide került a Fermzillába egy belga típusú dubbel, ezt tegnap főztem, és mostanra már tök jól erjed, de ez nem kapcsolódik a napelemrendszerhez. Az viszont már igen, hogy megérkezett a második napelemrendszer számára az első nagyobb komponens, ez az akku. Arról már volt egy korábbi videóm, hogy miért akarok a meglévő mellé egy második napelemrendszert is. Most itt nem megyek bele, de azért ezt megmutatom. Nagyon durván sokat változott az akkukkal kapcsolatos helyzet az elmúlt 1 év alatt. Ugyanis nézd meg, hogy ezek, amiket 1 évvel ezelőtt építettem be, ezek az akuk, ez mind a kettő, ez is deje, meg az új is, ezek 6,2 kWh-sak, ez pedig 16, és nézd meg, ahhoz képest a fizikai méretük gyakorlatilag ugyanakkora, hát ezek a régebbiek egy kicsit szélesebbek, egy kicsit keskenyebbek, látod, ez ilyen keskeny, de a mélysége viszont nagyobb, de hát gyakorlatilag a fizikai mérete nagyjából ugyanakkora, a súlyuk az más, mert mondjuk ezek 50 kilósak, ez meg 110, de hogy na, hát méretben körülbelül ugyanakkora az új 16 kWh-s, mint a régi 6,2-es, és ráadásul árban is nagyon sokat, úgy általánosságban a lítium-vas-foszfát akuk ára is nagyon sokat csökkentek, de a DE-nél különösen. Nagyjából 1 éve ezek a 6,2-esek majdnem ugyanannyiba kerültek, mint most a 16 kWh-s, ez most nagyon kicsit több, mint 600 000 forint magyar boltban. Úgyhogy na, én úgy gondolom, hogy mostanra már aztán tényleg az igazi feketeöves ilyen akku összeépítő barkácsolóknak sem éri meg szerintem ezzel foglalkozni, amikor 600-ért már egy ilyen komplett kijelzős 16 kWh-s lehet kapni. Na de térjünk vissza az optimalizálókhoz. Ugye az elmúlt 2 napban
ment folyamatosan a rendszer, és kiderült, hogy sikerült elsőre jól összerakni, ugyanis hiba nélkül teljesített. Itt mutatom az inverteren, mi a helyzet. Reggel 8 óra 23 van, és ráadásul ilyen párás, fátyolos az idő, tehát nem igazán tiszta a napsütés. Ennek ellenére már most 1,8 kW bejövő teljesítményünk van. Én ezért is nagyon szeretem a DEYA invertereket, mert ilyen nagyon könnyen áttekinthető, és színes, és grafikus, és egyszerűen kezelhető a kijelzőik, ráadásul érintőképernyős, tehát itt van a napelem oldal, 1,85 a bejövő, és akkor itt látszik, hogy melyik string mennyit termel. Az 1-es string az, amire ráraktuk az optimalizálókat, a 2-es pedig a másik. Az látszik, hogy a 2-es most még jelentősen többet termel, de hát mindjárt megmutatom, hogy miért. Most még így szinte teljesen oldalról kapják a fényt, és nem ugyanolyan szögben áll a két tábla, vagy a két string, mind a kettő nagyjából délre néz, de ez egy kicsit nyugatabbra, míg a másik string ott a kerítésen kívül az meg egy kicsit keletebbre, tehát az ilyenkor reggel hamarabb kezdi el kapni jó szögből a napot, ez meg később, ráadásul ami a kerítésen van, azoknak a hátulja látod ilyen fekete, ezek ilyen kétoldalas táblák, ezek ilyenkor már amikor így félig hátulról vagy oldalról kapják, akkor is, mivel a hátuljukon keresztül is tudják a fényt gyűjteni, ilyenkor jobban teljesítenek, tehát most a termelésbeli különbség emiatt, a két dolog miatt van, emiatt termel többet a 2-es string ilyenkor reggel. És a DEYA rendszernek még az is egy nagy előnye, hogy van a DEYA Cloud applikáció, ami telefonon is működik, ugye ahogy mutattam, azon keresztül lehet például beregisztrálni az egyes optimalizálókat, meg igazából bárhol a mobilhálózaton keresztül is, akár távolról is lehet kompletten kezelni az egészet. Ennek számítógépes változata is van. Itt mutatom meg, mert a nagyobb képernyőn jobban látszik, hogy ugye itt is ugyanúgy a rendszer minden adata látható, mint ahogy a telefonban, és akkor itt ki lehet választani, hogy a koncentrátort is külön meg tudjuk nézni. Itt van, és akkor ennek az üzemalállapota oké, de valójában az optimalizálókat akarjuk megnézni. Itt van mind a 10, amiket ugye beregisztráltunk a rendszerbe. És ami igazán jó benne, hogy ugye akkor, hogyha ezeket a fajta optimalizálókat veszed ezzel a koncentrátorral, akkor az ugye nem csak, hogy optimalizál, hanem ahogy már a videó elején mondtam, adatokat is szolgáltat minden napelemtáblának a működéséről, hogyha így rámegyek bármelyikre, akkor konkrétan annak a napelemtáblának az aktuális feszültségét, áramerősségét, a termelt teljesítményt is mutatja, és ráadásul itt még azt is meg lehet nézni, hogy ugye alert, tehát vannak-e figyelmeztetések, valami problémák az adott napelemtáblával kapcsolatban, nyilván most még nincsenek, és itt pedig magát az architektúrát, tehát a rendszernek a felépítését is meg lehet tekinteni, és itt mutatja, hogy ugye itt van a logger, tehát az inverter, a koncentrátor, és a koncentrátor pedig 10 napelem táblát kezel. Itt még azt is mutatja, hogy ez melyik napelem tábla a 10-ből, így be is lehet azonosítani még a fizikai helyét is magában a rendszerben. Egyébként meg itt az alkalmazásban mindenféle adat kinyerhető a rendszerrel kapcsolatban. Itt mutatja az aktuális üzemállapotot, itt mutatja az összes termelését eddig a rendszernek. Több mint 4,5 megawattot termelt az elmúlt bő egy év alatt. Erről majd lesz külön videó, amiben megmutatom, hogy mik a tapasztalatok az első egy évben a rendszerrel. Hát elmondhatom, hogy nagyon jók, hibátlanul működött, és akkor itt mindenféle adatokat, mindenféle lebontásban ki lehet nyerni a rendszerrel kapcsolatban, ez szerintem tök jó ez az applikáció. Na és itt végül néhány gondolat arról, hogy mi értelme van elkölteni egy csomó pénzt optimalizálókra, ha egyszer anélkül is működik a rendszer. Hát ugye az első és a legfontosabb funkciója az, amit már az elején is mondtam, a rendszer teljesítményének a növelése. A DEYA azt írja, de egyébként az egyéb optimalizáló gyártók is nagyjából ugyanazt ígérik, hogy
akkor is, hogyha nincsen árnyék a rendszeren, akkor is azáltal, hogy tulajdonképpen az egyes napelemtábláknak a feszültségét a lehető legjobban össze tudja hangolni, hogy a végén az inverter számára a legkedvezőbb feszültséget tudja adni maga a string, ezáltal egy néhány, 2-3%, egy kevés százalékos teljesítmény növekedést mindenképpen ígér, vagy mindenképpen ad a string számára, de ami ennél is fontosabb, az a fajta optimalizálás, amire olyankor van szükség, hogyha például árnyék kerül a stringre. Ugye nálam, ahogy mondtam, ott a túlsó végén a szomszédnak a fái kezdenek árnyékot borítani délutánonként, nyáron a stringre, de hát ugye olyan eset is előfordulhat, hogy egy háztetőn egyszerűen nem lehet máshogy elhelyezni a napelemtáblákat, csak úgy mondjuk, hogy például a kémény a nap bizonyos szakában valamelyik táblákra árnyékot vet, vagy még olyan is előfordulhat, hogy nem ugyanolyan dőlésszögű, vagy nem teljesen ugyanolyan tájolású tetőfelületre kerülnek az egy-stringen lévő napelemtáblák. Ez optimalizálók nélkül elég komoly problémát tud okozni, ugyanis ilyen esetben a stringnek a teljesítménye mindig a legkisebb teljesítményt leadó napelemtáblához fog igazodni, tehát amelyikre árnyék vetül, vagy hogyha a stringnek mondjuk az egyik fele egy másmilyen tájolású vagy dőlésszögű tetőfelületen van, akkor azokhoz a napelemtáblákhoz fog igazodni az egész stringnek a teljesítménye, amelyek a rosszabb tájoláson vannak, és a kisebb feszültséget tudják produkálni. Mindezeket ki lehet küszöbölni az optimalizálókkal, ugyanis az ilyenek, legalábbis például ezek, amilyen a DEYE optimalizálói, ezek képesek a feszültséget csökkenteni vagy növelni is a napelemtáblánként, az szerint, hogy összességében az inverternek milyen bemeneti feszültségre, összes string feszültségre van szüksége, és ezáltal úgymond ki tudják kompenzálni az árnyékba eső táblát, vagy a másmilyen dőlékszögön lévő rosszabb tájolású táblákat, és ezáltal összességében a DEYE azt mondja, hogy akár 5-25%-os teljesítmény növekedést tud eredményezni az optimalizálóknak a használata ilyen problémás esetekben. A teljesítmény növelése mellett védelmi funkciója is van az optimalizálóknak, magát a napelemtáblákat tudja megvédeni a túlmelegedéstől, méghozzá olyan módon, hogy egy részleges árnyék esetén, amikor egy napelemtáblának egy kisebb része árnyékba kerül, akkor a napelembe épített bypass dióda működésbe lép, és ez melegszik, és akár legrosszabb esetben túlmelegedéshez, vagy akár a napelemtábla kigyulladásához, vagy tűz okozásához is vezethet, és ezt az optimalizáló, ezt a fajta túlmelegedést meg tudja akadályozni a működésével. Az ilyenfajta nagyobb tudású optimalizálóknak az is egy előnyös tulajdonsága, hogy alapból, amikor az inverterrel nem kommunikálnak, hanem inaktív állapotban vannak, olyankor alapból a napelemtáblának a feszültségét 1 voltra csökkentik automatikusan, tehát ilyenkor úgymond tulajdonképpen nem ad ki magából áramot a napelemtábla. Ez például a napelemrendszer szerelésénél nagyon előnyös, mert így ahelyett, hogy mondjuk egy ilyen 10 napelemtáblából álló string esetében, amikor összedugdossuk a kábeleket, a végén már akár 400 volt feszültséggel kelljen játszani, ahelyett gyakorlatilag tulajdonképpen feszültségmentes, kikapcsolt napelemtáblákkal tudunk dolgozni, hiszen az optimalizálók alapból 1 voltot adnak csak ki magukból, olyankor, amikor az inverterrel nem kommunikálnak és nincsenek aktív állapotban. És ezáltal sokkal biztonságosabb tud lenni a rendszernek a szerelése, javítása, karbantartása. Emellett az ilyen okos, nagyobb tudású optimalizálóknak az is egy nagy előnye, amit már korábban mondtam, hogy ugye távolról lehet őket felügyelni,
távolról lehet adatokat kinyerni belőle, így akár real-time tudjuk monitorozni, akár napelem táblánként a működést, és így könnyen kiszűrhető, anélkül, hogy fel kelljen mászni a tetőre és széthúzkodni az egészet, és műszerrel végigvizsgálni az egészet egy meghibásodás esetén, így már a távolról az alkalmazásban megjelenő adatok alapján kiszűrhető, hogy melyik napelem táblával van esetleg probléma, és célzottan azt az egyet lehet onnantól kezdve cserélni vagy javítani, tehát sokkal egyszerűbb ilyen módon a hibafeltárás is. Nálam ez itt viszonylag könnyebb lenne, mert itt lent vannak a napelemtáblák, de például egy háztetőn lévő rendszer esetében ez nagyon nem mindegy, hogy napelemtáblánként kellene őket fönt a tetőn végigvizsgálni, vagy már az alkalmazásból meg tudod állapítani, hogy pontosan melyik az, amelyikkel probléma van. Nálam ugyan nem így van, de az olyan rendszereknél, amelyek tetőre vannak telepítve, olyan szempontból is tudja a biztonságot szolgálni a napelemtáblánkénti optimalizáló, hogy ez tulajdonképpen távolról kikapcsolhatóvá teszi a napelemeket, ami azt jelenti, hogy ha esetleg például a házban tűz ütne ki, és a tűzoltóknak a tetőt is oltaniuk kell, akkor nagyon nem mindegy, hogy a tetőn lévő napelemrendszer az éppen áram, illetve feszültség alatt van, és akár több 100 vagy akár 1000 voltos feszültség van a rendszerben, és az optimalizálók segítségével megvalósítható az, hogyha az ember lekapcsolja az invertert, akkor ugye, ahogy az előbb mondtam már, hogyha nincs kommunikáció, akkor az optimalizálók is kikapcsolnak, és 1 voltra csökkentik a napelemtáblák feszültségét, és így a tetőn lévő stringek az oltás során veszélytelenek lesznek, nem lesz rajtuk több 100 volt, hanem napelemtáblánként 1 volt, ami tulajdonképpen teljesen veszélytelen, így például egy tűzoltás során is sokkal biztonságosabbá teszi a rendszert. És hát azzal együtt, hogy természetesen az én rendszeremben is lehetne sokféle más márkájú optimalizálót használni, de hát igazából semmiképpen nem akartam lemondani erről a rengeteg előnyről, amit láthattatok, hogy ugye mivel nekik a DEJE-nek van saját márkás koncentrátora és optimalizálója, ami tökéletesen néhány kattintással a telefonos alkalmazásba integrálható, meg a számítógépes alkalmazásba is. Ez az, ami tényleg tökéletesen együtt tud működni az inverterrel. Az én számomra butaság is lett volna, hogyha másmilyen optimalizálót használok. Láthattátok, hogy egyszerű volt telepíteni, egyszerű volt integrálni a rendszerbe, gyakorlatilag az első pillanattól fogva, miután felállt a kapcsolat az inverterrel, tökéletesen működik. A nyáron majd visszatérünk még rá, amikor árnyékok lesznek a rendszeren, és lesz róla tapasztalat, hogy esetleg látható-e, érzékelhető-e az a teljesítmény többlet, amit ezáltal elértem. Minden esetre remélem, hogy ebben a videóban találtatok hasznos információkat, hogyha ti is napelemrendszerben gondolkodtok. Hogyha így van, kérek egy lájkot, hogyha telefonon nézted, akkor hype-olhatod is, és nem sokára kezdődik az új rendszernek az építése is, meg ennek a rendszernek az 1 éves tapasztalatairól is hamarosan jön videó, meg még egy csomó minden más érdekesség, úgyhogy ha nem vagy még feliratkozva, akkor most itt az idő. Találkozunk legközelebb. Sziasztok! Talk like yo, it's time. I'm the body, old phantom with a toxic